Ice probléma megoldó képességét teszteljük. Vajon hogy nyílik ez a napozó ágy? Ez az activity. Tegye már valaki a szemetes zsákot. Ebből nem lesz ma semmi, Ice. Ne segíts neki, ne segíts neki. Nincs telefonos segítség. Érd a közönséget. Jó! Figyelj, megy a kocsmáros! Egy villanyász, egy gépész, egy kocsmáros. Van még valaki? Főiskolások előnyben? Várjál, megy a vasutas, figyelj! Ampervadász, figyeld! Ampervadász. A vakoló. A vakoló. Hallod? Varga! Nem vannak egy... 1, 2, 3, 4, 5 ember, egy szék. Ampervadász megold! Beszarálja, levadázta az amperek előtt. Ubervadász! Ice, ez megfogod, mi? Tudod mi rögnék Ice-Rányot összeszakadna a basz? Előtte én bekenem magam, mert rohadtak. Kicsináltam meg, pózdolók. Ampervadász.